Igen, hát az én családom, még az őseim is fodrászok voltak. Az édes nagypapámat a fodrászüzletből vitték el az első világháborúba. Úgyhogy én is a fodrász szakmát tanultam. Édesanyám a Gellért Szálló fodrászatában volt üzletvezető, és én nagyon szeretem ezt a szakmát, mert divat szakma, sok emberrel foglalkozik az ember. ...1956-ban 11 éves voltam, október 23-án délután a felnőttek elkezdtek suttogni, hogy mozgolódás van a városban, egyetemisták közelednek a Műszaki Egyetemről a BEM szobor felé, és hogy nagyon forradalmi a hangulat. Bizony tényleg egy komoly forradalom tört ki. Ott már láttam, hogy a pártháznál a harcok hogy folytak, és mint kíváncsi gyerek teljesen feldúltan és hát megdöbbenve tértem haza, ugyanis akkor láttam életemben először halottat. 4 vagy 5 fiatal embernek a holttestei kiterítve feküdt a szerpentin közepén. Látszott, hogy az ávós ruhát csak egy fehér köpeny takarja el. Halott fiatal emberek voltak ott kiterítve, és a lábukkal így nézegették az ávósok, így néz ki egy halott. Tehát egy fiatal embernek, amikor az életébe megismerkedik egy ilyen szokatlan, tragikus eseménnyel, ez egy életre, ez a kép megmarad bennem. Én nem tudtam, hogy mi az, hogy ávós akkor, ezt később tudtam meg. Azt se tudtam, mi a különbség a kapitalizmus és a kommunizmus között. A bátyámnak, a Péternek ez volt az egyik terve, hogy a félrerakott fegyverekkel, amiket ott összegyűjtögettünk, a rózsadombon félretesz magának belőle, és először egyedül, majd később a társaival egy újabb forradalmat robbantanak ki. Márciusban újra kezdjük, ugye ez volt a történet, amikor még nem tudták konkrétan, hogy a Maléter Pált, a Nagy Imrét és a társait már kivégezték. Akkor ők elkezdtek szervezkedni, és úgy döntöttek, hogy talán van valami esélyük arra, hogy újból kirobbantsanak egy forradalmat. De ezeknek a fiataloknak veszélyérzetük nem volt. Bent a börtönbe vált a bátyám is igazán férfivé és katonává, baráttá és egy igaz emberré, mert ott a barátait nem árulta el, hanem kiállt mellettük, és tulajdonképpen a halálos ítéletet is ennek köszönheti. Péterre 14 vádpontot szabtak ki, a legsúlyosabbakat, amit ki lehet szabni, a Magyar Népköztársaság elleni fegyveres szervezkedés vezetése, ez már eleve egy nagyon súlyos ok volt, fegyverrejtegetés, lőszerrejtegetés, az osztrák követség elől egy rendőr elrablása, fegyverének a elvétele, kétrendbeli gyilkosságra való szövetkezés, ami mind a kettő koholt vád volt, mert bebizonyosodott, hogy ez nem igaz, fogolyszökés, úgyhogy kivitette magát a börtönből, és még egy pár olyan dolog, gépkocsi jogtalan használata, amikért az akkori törvények szerint körülbelül, mivel fiatalkorúként követte el ezeket a cselekményeket, fiatalok korúak börtönébe egy 3-4-5 évet kaphatott volna. Egy dupla nullás ügy volt, ami azt jelenti, hogy a dupla nullás ügyeknél a ítélet sorsa eleve a tárgyalás előtt már el volt döntve. És Péternek ez lett a sorsa, hogy 1959. március 21-én, 10 nappal a születésnapja után, megvárva még 18 éves lesz, a Tanácsköztársaság 40. évfordulóján 50 rendőrtiszti főiskolás előtt egy díszkivégzést rendeztek, így ünnepeltek az elvtársak.
kihallgatási jegyzőkönyve pedig 1989-ben a rendszerváltás után kaptuk meg, onnan tudtuk meg tulajdonképpen az igazi vádpontokat, az igazi történetet, hogy az édesanyám a tárgyaláson, zárt tárgyaláson egyedül vehetett részt, ott rosszul lett, egy idegösszöroppanást kapott, és mire felélett az injekciózásból, addig a Péter már halott volt, mert az ítéletet 72 órán belül végre kellett hajtani. Thank you.